very interesting that in the schedule this morning I got very transactional. Nagyon érdekes volt, hogy a mai ütemtervben, hogy föltérni And I didn't schedule in the worship. Nagyon át kellett formálni a dolgokat, elfelejtettem belérni a dicsőítést. I scheduled that we go straight into questions and answers. És nem írtam bele, mert úgy voltam vele, hogy rögtön elkezdjük a kérdés-válaszokkal, ahogy megérkezünk. But I'm so glad that Jesus stepped in and changed it. De annyira örülök neki, hogy Jézus közbelépett és megváltoztatta a mai ütemtervet. That worship was amazing. De ez a dicsőítés fantasztikus It volt. was amazing. Fantasztikus volt. David spoke yesterday David beszélt tegnap about making space for Jesus in our busy world. arról, hogy a mi elfoglalt világunkban helyet készítsünk Jézusnak. And it was so important És ez nagyon fontos volt, to be able to start that way. hogy így kezdjük a mai napot. I was in Indonesia recently, Indonéziában nem régen and I was sitting at the dinner table of a very, very wealthy man. voltam, és ott ültünk a vacsora asztalán nagyon-nagyon gazdag emberrel. And I asked him the question of what was his life with Jesus like. És megkérdeztem tőle, hogy milyen az ő élete Jézussal. And he says, I get up at 4 o'clock every morning. Szóval minden reggel 4-kor kelek, And I spend 2 to 3 hours in prayer és 2-3 órát töltök imádságban, before I go into my workday. mielőtt elkezdeném a munkanapomat. This is a multi-billionaire, Ő egy and he multimilliárdos, starts his day with prayer. és ő imádsággal kezdi a napját. He starts his day with Jesus, Jézussal kezdi a napját, as he says, that's everything. és azt mondta, hogy ez minden. David echoed that yesterday. David is erről beszélt tegnap. The power of testimony A bizonságnak az ereje, is the power of Jesus. Jézusnak az ereje. Every time we share the testimony about his goodness, Minden alkalommal, amikor megosztjuk a bizonságunkat az ő jóságáról, we're spreading his good news. akkor az ő jó hírét terjesztjük. Because after all, we're told to go out and share the good news. Mert végül is ugye arra vagyunk elhívva, hogy megosztjuk az evangéliumot, a jó hírt. Preach the gospel of the kingdom A királyságnak az evangéliumát hirdessük, and make disciples of nations. és a nemzeteket tanítványokká tegyük. I said our hope here for all of us that are speaking Azt mondtam, hogy a reménységünk mindannyiunk számára, akik itt beszélünk, was that we would unlock some truths with these keys az volt, hogy ezekkel a kulcsokkal igazságokat nyitjuk meg a számotokra. for you to walk through the doors Hogy át tudjatok menni az ajtókon, and for your life never to be the same. és ez végig az életedet soha többet ne legyen. So who's feeling some unlocking? Ki érzi már, hogy nyílnak a zárak? That's good. That's Nagyon jó. a fair amount of you. The rest of you will get today. Ez egy nagyon jó mennyiség volt, mert a többiek meg ma megkapják ezt. So I'd like to invite my friends Szeretném a barátaimat hívni, to come and sit up here. hogy üljenek le ide. We've got some questions up on the board, Vannak kérdések fent, which should make things a little easier than you having to us having to run around. ami kicsit könnyebb lesz, mert nem kell össze-vissza rohangálnunk. Now, Peter, which questions do you want us to do? Péter, melyikeket kezdjük el? Well, it says there's 10 questions and there's 11 up there. And I can only see 4, so which ones do you want us to attack? You should choose. That's called passing the buck. Mutasd a többit is. So, Dave says he wants to take the first one straight away. David akarja az elsőre a választ megadni. I was going to just show a picture of my wife. I didn't hear you, I sorry. said, I was just going to show a picture of my wife. Ja, én csak egy képet akartam mutatni a feleségemről. Igen, csak gondolom megvárom, melyiket akarja. Which First one, okay. Az első kérdés az, hogy hogyan lehet egy feleség jó, Isten szerint való segítő egy üzletember mellett, milyen jellemzői milyen jellemzőkkel, szokásokkal kell rendelkeznie, miért vagytok ti hálásak, és nagyon szeretjük a történeteiteket. I read the last one of your stories as well. All right. So I'm married. Én házas vagyok. To the same wife as yesterday. Ugyanaz a feleséghez, a képzeletem is házasság kötött. So what attributes does she need to support me? Milyen jellemzőkkel kell rendelkezni az, hogy támogasson engem? So I think it's important as a married couple Házaspárként nagyon fontos, to encourage each other in your assignment. hogy bátorítsuk egymást az feladatunkban. One thing I see in many marriages around the world Egy dolog, amit látok nagyon sok házasságban az egész világon, is there can be jealousy. hogy le van féltékenység.
Like the husband or the wife wants to go out and do their thing. Például a férj vagy a feleség menni akar és csinálni a dolgát. And the other one either holds them back or gets jealous. És a másik, aki otthon marad, az féltékeny nyilvánít. Sometimes that's done consciously, sometimes unconsciously. Néha ez tudatos, néha nem tudatos. But I think what makes an awesome marriage, De azt gondolom, hogy egy fantasztikus házasságot in the eredményez. case of my wife, A feleségem esetében, is I release her to do her assignment around the world. hogy én felszabadítottam őt arra, hogy csinálja az ő feladatát az egész világon. She does women conferences and helps women in distress with suicide and a whole pile of things. Női konferenciákat tart, segít stresszben, öngyilkossággal foglalkozó nőkkel segíteni. And I encourage and support her and release her into that. És támogatom, bátorítom és felszabadítottam And el. as I do that for her, És ugye ezt megteszem érte, she does the same for me. ő ugyanezt megteszi értem. But we don't keep a record. De nem listázzuk a dolgokat. I don't say, I've released you for 5 weeks, so you release me for 5 weeks. Nem az van, hogy én elengedtelek téged 5 hétre, akkor te is engedj el engem 5 hétre. We don't keep, a record. Tehát nem jegyezzük fel ezeket a dolgokat. And what that means is there's a grace in the relationship. És ez azt jelenti, hogy van egyfajta kegyelem a kapcsolatban. So there's been years where I've been away a lot from home. Például voltak évek, amikor én voltam nagyon sokat otthon And she's in a season of looking after the children and the kids. És az az olyan időszak volt, amikor ő volt otthon és ő foglalkozott a But she gyerekekkel. also understands that's part of the assignment. De ő is érti, hogy ez része volt a feladatnak. So her character and her attributes Úgyhogy az ő jellemzői, are one for both of us of serving, loving and releasing. ami mind a kettőnk számára fontos, hogy szolgáljuk egymást, szeressük egymást és engedjük egymást. And if you both do that in a relationship, És ezt mind a két fél megteszi egy kapcsolatban. honor each other, Tisztelik egymást. you can be both released into your assignment És mind a ketten felszabadítják egymást a feladatokra. and create a healthy environment for your marriage and your children. Akkor egy egészséges környezetet tudnak létrehozni a házasságoknak és a gyerekeknek. My wife is an angel in a woman's suit. Az én feleségem tulajdonképpen egy angyal, csak úgy néz ki, mint egy nő. For those of you who've met her, that's right, isn't it? Yes. Azok, akik találkoztatok vele, ezt tudjátok, hogy ez így van. I'm married way above my level. Sokkal magasabb szinten házasodtam, mint ami az én szintem. Just totally different ballgame. Teljesen más ligában játszik, mint én. We have the privilege of traveling the world together doing our ministry. Az a kiváltságunk van, hogy együtt tudunk dolgozni a szolgálatban és úgy utazunk a világban. But the thing that I learned in business De amit megtanultam az üzletben, was that I actually needed to share more with her. az, hogy többet meg kell osszak vele. Because she knew more about my business Mert ő sokkal többet tudott az én üzletemről, than I gave the credit for. mint amiért én őt elismertem. She had a level of discernment Neki olyan szintű megkülönböztetési képessége van, that I didn't have. ami nekem nincs meg. And I needed to involve her in all of the discussions Úgyhogy be kellett őt vonnom a megbeszélésekben, that would bring the best out in her. ami a legjobbat hozta ki belőle. I couldn't just make financial decisions Nem egyszerűen csak pénzügyi döntéseket kellett, hogy hozzak. without involving her in the conversation. Nem tudtam pénzügyi döntéseket hozni, anélkül, hogy őt ne vontam volna a párbeszédbe. Every time I did do that, Amikor megtettem mégis, that I didn't include her, hogy őt nem vontam be, it cost me money. az sokba került nekem. I made wrong decisions Mert rossz döntéseket hoztam. because I was only one part of the equation. Mert csak egy része voltam az egyenletnek. So I'm not saying it's necessarily the attributes of the wife, but it's the oneness of the marriage. Nem mondanám, hogy milyen jellemzői kell, hogy legyenek a feleségnek konkrétan, hanem hogy az egység meg legyen a házasságban. I don't need my wife to have any specific attributes, Nincs szükségem arra, hogy a feleségemnek valami különleges jellemzői legyenek. but I need to honor her and love her. De kell, hogy tiszteljem őt és szeressem őt. Because as men, if we honor them Mert férfiként, hogyha mi tiszteljük a feleségünket, and we find the gold in our wives, és megtaláljuk az aranyat a feleségeinkben, and we look for what is right in our wives, és azt nézzük, hogy mi a jó a feleségünkben, we see them shine into what they're meant to be. akkor ők bele fognak ragyogni abba, amire Isten szánta őket. My wife is exceptional. Az én feleségem kivételes. She's gifted and talented. Neki nagyon komoly ajándékai vannak. She's a prophetic artist. Profetikus művész. But then when she's normally very quiet.
És általában nagyon csöndes valaki. But when she speaks with such wisdom and clarity. De amikor szól, akkor olyan bölcsességgel és tisztasággal szól, that you need to listen. Hogy arra oda kell figyelni. So, but I'll reverse that just quickly. Ezt így megfordítanom gyorsan. Because it may be the woman that's a business person. That's right. Mert lehet, hogy van olyan helyzet, ahol a nő az, aki az üzletet viszi. And the same happens. És ugyanaz történik. Involve your partner. Vond be a párodat. Trust them. Bíz benne. That you are the one flesh. Hogy ti egy test vagytok. Talk to each other. Beszélgessetek egymással. Discuss what's happening. Beszéljetek meg, hogy mi történik. And bring out the best in each other. És hozzátok ki a legjobbat egymásból. That's God's plan for marriage. Ez az Isten terve a As it is házasságra. for business. Az üzletben is. Go on. Which one first? Hogy tudsz pénzt csinálni azzal, hogy a saját házatodat használod? Well, I'll stand up because I want to look at everyone in the back. Kérlek, álljatok. Nem ti álljatok fel, csak ő állt fel, hogy meglássa, hogy kik állnak hátul. Because we're here for business. Mert ugye azért vagyunk itt, hogy üzletet csináljunk. God's business. Isten üzletét. And God's business is to prosper. És Isten üzlete a bővölködés. So how do you make money on your network? Szóval, hogy csinálsz pénzt a hálózatodon keresztül? That's easy. Ez könnyű. You ask. Megkérsz. Remember what I said yesterday? Emlékeztek, amikor tegnap mondtam? Networking is not what I need or what I want. Hogy a hálózatépítés az nem azt jelenti, hogy nekem mire van szükségem, hogy én mit akarok. It's what you need. Hanem neked mire van szükséged. It's what you want. Te mit akarsz? I have to know what you need. Szükségem van arra, hogy I have tudjam, to hogy know what you want. mire van szükséged és mit akarsz. As the Lord says, if someone asks for food, you don't give them a stone. Az, hogy az Úr mondja, hogy ha valaki ételt kér tőled, akkor nem You give adsz them what they neki. need. Azt adod nekik, amire szükségük van. And the only way És az egyetlen módja, I know what you need, hogy tudjam, hogy te neked mire van szükséged, or I know what you want, hogy te mit akarsz, is by asking azt, hogy megkérdezem, or listening vagy odafigyelek, to what you need. meghallgatom a szükséget. I see here today, Látom, mit van, you guys want more of Jesus. hogy ti többet akartok Jézusból. So we're here to try to give you that. Úgyhogy mi azért vagyunk itt, hogy megpróbáljuk ezt nektek megadni. And what do we need? És nekünk mire van szükségünk? We need you. Rátok. Because without you, Tehát nélkületek I'd be with my wife. a feleségemmel lennék. Next one? Well, you know, let me ask you this question. Én hadd kérdezek most tőletek. Because I like all of these, but I'm thinking that the top one is probably aimed at my story yesterday, so I better answer that one. Oké, tehát mindegyik kérdés nagyon tetszik, de úgy érzem, hogy a legfelső kérdés ez az én sztoriomhoz kapcsolódik a tegnapihoz, úgyhogy úgy gondolom, erre válaszolnék. Azt úgy tanultuk, hogy azt mondták, hogy amikor Istentől kapunk egy szót, akkor meg kell vizsgálnunk azt, hogy tényleg Istentől van-e. Mi van, hogyha találok két bibliai verset, és aláhúzom. Isten tiltja a tetoválást. Biblia. If I can find the Bible verses, which... Ja, találok két olyan bibliai verset, ami ezt kiemeli, ami ezt megerősíti, hogy a Biblia tiltja a tetoválást. You can imagine with my stories about my brother Az én történeteim a testvéremről. that I've been asked this question many times. Ezzel kapcsolatban nagyon sokszor megkérdezték tőlem ezt. Yes? So, you know, I understand this thinking, Értem ezt a fajta gondolkodásmódot, but we must be careful because one of the greatest things that resisted Jesus de óvatosnak kell lennünk, mert az egyik legnagyobb dolog, ami ellenállt Jézusnak, was not the Romans, azok nem a rómaiak voltak, it was the Pharisees. hanem a farizeusok. And the Pharisees had a certain type of thinking. És a farizeusoknak egyfajta gondolkodásmódja volt. So the Pharisees thought that God's priority A farizeusok azt gondolták, hogy az Isten prioritása was a bunch of rules. az egy nagyon komoly törvénylista. But God's priority in both the Old and New Testament De Isten prioritása mind az Ód, mind az Új Testamentumban. is always relationships. Mindig a kapcsolatok. The verse in the Old Testament that speaks about
markings on your body, az Ótestamentumi ige, ami a testen lévő jelekről szól, is found in the book of Leviticus. ez a 3 Mózesben van. There's many laws in the book of Leviticus. Nagyon sok törvény van ebben a könyvben. So if you, as a lover of Jesus, Hogyha te Isten szerelmeseként are going to use the book of Leviticus to determine your relationship, a 3 Mózest akarod használni arra, hogy meghatározod az Istennel való kapcsolatodat, you're going to be in some big trouble. nagy bajnak nézel elébe. You better make sure that on Saturday you don't work. Biztos kell, hogy legyél abban, hogy szombaton nem dolgozol. You better make sure you never eat bacon. Biztos kell, hogy legyél abban, hogy soha nem eszel békent. Men, you better make sure you never trim your beards. Férfiak, biztosnak kell lennetek abban, hogy soha nem vágjátok le a szakállatokat. If we're going to be fair Hát, hogyha felek akarunk lenni, and consistent with the word, és meg akarjuk tartani az igét, then you've got to be careful about taking things that were ceremonial law akkor oda kell figyelnünk arra, és vigyázzunk kell arra, hogy ne vegyünk ki dolgokat, amilyen ceremoniális törvények voltak, and Old Testament law, és ótestamentumi törvények, which were shadows, amik az árnyékok voltak, and bring them into your New Testament faith. és ezeket behozzuk a mi új testamentumi hitünkbe. To say that tattoos Tehát, hogy azt mondani, hogy a tetoválás block your relationship with God blokkolja az Istennel való kapcsolatodat, is to suggest that the death of Jesus on the cross az azt sugallja, hogy a Krisztus halála a kereszten is not enough. nem elég. The same verse that talks about not marking your skin, Ugyanaz az ige, ami arról szól, hogy ne tegyetek életeket a bőrötökre, which in the Old Testament was a practice of the demonic priests. ami az Ótestamentumban a démonikus papoknak a gyakorlata volt. They would mark their bodies to show allegiance to their demonic gods. Hogy azért bontosták meg a bőrüket, hogy megmutassák a kapcsolódásukat a démonistenekhez. Has got nothing to do Ennek semmi köze with tattoos a today. mai tetoválásokhoz. And just, you know, if we are going to operate in the marketplace, Hogyha az üzleti világban akarunk működni, we must be careful not to go into the marketplace with a religious spirit. akkor nagyon óvatosnak kell lennünk, hogy az üzleti világban ne egy vallásos szellemmel It will menjünk never be. work. Az sose fog működni. Jesus fought the religious spirit Jézus harcolt a vallásos szellem ellen, because it blocked the Pharisees mert ez blokkolta a farizeusokat from getting to the tax collectors and the prostitutes attól, hogy oda eljussanak az adószedőkhöz és a prostituáltakhoz, and the people that needed the love of God the most. és azokhoz az emberekhez, akiknek a legjobban szükségük volt az Isten szerelmére. I don't know if we need to say too much more about this Nem tudom, hogy question. kell még erről valamit mondani. Yeah? Is that all right? Rendben? Gondolod, hogy egészségesebb az, hogyha a pásztoroknak munkájuk van, vagy üzletük. Szóval egészségesebbnek gondoljátok azt, hogyha a pásztoroknak munkájuk van, vagy üzletük, és így jobb belátásuk van erre a területre, és is tudnak segíteni a gyülekezet tagoknak a kihívásaikat. Do I think it's healthier if pastors have a job or a business or buy this or so? Yes. Igen. I'm done. És kész. David talked yesterday about finding your assignment. David beszélt tegnap arról, hogy meg kell találnunk a feladatunkat. If a pastor's assignment Hogyha a pásztornak a feladata is to have a business, az, hogy legyen üzleti vállalkozása is, then they should have a business. akkor kell, hogy legyen vállalkozása. If a pastor's assignment Hogyha az ő feladata, is to pastor in the church, hogy csak a gyülekezetet pásztorolja, he should pastor in the church. akkor azt kell csinálja. The answer to that is, what is their assignment? A válasz erre a kérdésre az, hogy mi a feladat. What is God asking them to do? Mit kér tőle Isten, hogy ő mit csináljon? I know pastors that do both. Ismerek olyan pásztorokat, akik mind a kettőt csinálják. I know pastors who lead a very big church and they still run a business. Ismerek olyan pásztorokat, akik nagyon nagy gyülekezetet vezetnek, és mégis van vele üzleti vállalkozásuk. My pastor, Az én pásztorom, we have a church of, I don't know, a couple of thousand people, egy pár ezer ember fős gyülekezetünk, is not a businessman. ő nem egy üzletember. He's an incredible pastor, Ő egy fantasztikus pásztor, an incredible leader. egy fantasztikus vezető. But when he wants to talk about business, De amikor az üzletről akar beszélni, he invites me into the room. akkor engem hív meg.
because I have skills in that area. Mert ezen a területen nekem vannak tapasztalatok és képességeim. I'm not a good pastor. Én nem vagyok egy jó pásztor. Maybe. De lehet. No, I love people. De szeretem az embereket. But when people come to me and go, things aren't working out. Tehát amikor emberek oda jönnek hozzám és azt mondják, hogy hát nem működnek a dolgok, So I give them some advice. adok nekik tanácsot. And then next week they come back. Következőben visszajönnek. And they say, things aren't working out. Hát nem működnek a dolgok. And I said, did you do what I told you to do last week? Megcsináltad, amit múlt héten mondtam, hogy csinálják? If they haven't, Nem csináltam meg. go and do that first. Akkor csináld meg azt először. We're okay. Aztán majd utána beszélünk. És ezzel én letudtam. Nem vagyok pásztor. I love people. De szeretem az So the embereket. answer to that is, it depends on the assignment. Szóval a válasz az, hogy a feladattól függ. Because God has a calling for you Mert Istennek van egy elhívása számodra, that's uniquely yours. Uniquely yours. ami teljesen egy egyedian a tiéd. And when you listen to his talk in about 5 minutes' time, Amikor be fogod hallgatni, hogy David miről beszél egy pár perc múlva, you will understand that when you do God's will, God's way, meg fogjátok érteni, amikor az Isten módján, az Isten útján csinálod, the power and blessing of the Almighty God, Isten akaratod, akkor az a mindenható Istennek a hatalmas áldása, and all of the heavens és az egész mennyi, conspire to work in your favor. mennyi azért fog összedolgozni, hogy a te javadra And there is menjenek a nothing on dolgok. this earth that could stop it. És semmi nincs ezen a földön, ami meg tudná állítani. Can I speak to the top one? Beszélhetnék egy percet az elsőről, mégiscsak? Yes. Igen. The Bible, in the Bible, Paul says that we're to pray for those in authority. A Bibliában Pál azt mondja, hogy imádkoznunk kell azokért, akik a hatalomban vannak. He didn't say pray only for the Christians in authority. Nem azt mondta, hogy csak a keresztényekért imádkozzatok. God uses both Christians Isten használja mind a keresztényeket and non-Christians és a nem keresztényeket, to do His will. hogy megtegyék az ő akaratát. The role of the church A gyülekezetnek a feladata is to pray for those in authority, és szerepe az, hogy imádkozzon azokért, akik a hatalomban vannak. because the Bible says that government Mert az Biblia azt mondja, hogy a kormányzás, is established by God. a kormányzást Isten alapítja. Even when someone who is not a righteous person Még akkor is, hogyha valaki nem egy igazságos ember, is in a position in government, most olyan ember van a kormányzati pozícióban, God can still use them. akkor is tudja Isten őket használni. I think that it is a mistake to think Úgy gondolom, hogy egy hiba azt gondolni, that unless we have a Christian president or prime minister, hogy itt nincs egy igazán keresztény miniszterelnökünk vagy elnökünk, that God's will cannot happen in our nation. akkor Istennek az akarata nem történhet meg a nemzetünkben. I believe that we can be the prophetic voice Hiszem azt, hogy mi tudunk lenni a profétai hang to people in positions of power, azok felé, akik a hatalom pozícióiban vannak. but the prophetic voice of the church De a gyülekezetnek a profétai hangja is not to shout judgment and condemnation to them, az nem azért van, hogy ítéletet és but to szóljon point to a better felé, way. hanem hogy egy újabb út felé mutassa őket. I have faith, Hitem van arra. and in the Bible, in the Old Testament, when we think about the kings and rulers, És az Ótestamentumban látjuk, amikor a királyokat és az uralkodókat végignézzük, many times God's will was manifested through unsaved kings. nagyon sokszor Isten akarata hitetlen királyokon keresztül valósult meg. So at the end of the day, I want to be obedient to pray for those in authority. Úgyhogy a nap végén szeretnék azért abban engedelmesen, hogy imádkozok azokért, akik te hatalomban vannak. And our job is to stand righteous in our businesses, És a mi feladatunk az, hogy igazságosak maradjunk a mi in our üzleteinkben, employment. a munkavállalásunkban. We don't remember I said yesterday, we don't operate at level 1 Ahogy beszéltünk tegnap, mi nem az első szinten működünk. because someone is lying, cheating and stealing. Azért, mert valaki lophat, csal, hazudik, We don't operate at that level. nem ezen a szinten működünk. We are children of the light. Mi a fénynek a gyermekei vagyunk. We operate at a supernatural level, Mi a természet fölötti szinten működünk. and we let the favor of God És hagyjuk az Istennek a jó indulatát, take care of the outcomes. hogy elintézze a végeredményt.
Again, I'm here for business. És megint üzlet miatt vagyok itt. And you see that one question about the church Azt az egy kérdést a gyülekezetről, and the challenges that the members of the church have. és a kihívásokról, amit a gyülekezet tagok átélnek. So let's put that in action right now. Ezt tegyük most a gyakorlatba át. Who's looking for a job? Ki keres most munkát? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 people. 9 ember keres munkát. Who's looking for clients? Ki keres ügyfeleket? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A bunch. Sokat. I was asked by a church of 5,000 people, members Egy 5000 fős gyülekezet megkért engem, to give a network training hogy adjak nekik egy hálózati képzést, because they had 300 people that were unemployed. mert 300 munkanélküliük volt. And I says, how can 5,000 members of a church Hogy lehet ez, hogy egy 5000 fős gyülekezet not help the 300 find a job? nem tud a 300-nak munkát találni, segíteni? So all the people that raised their hand for needing a job, stand up. Úgyhogy kérlek azok, hogy felemeltétek a kezeteket, hogy szükségetek van munkát kerestek, álljatok föl. Okay, look at that. Look, now, everybody look at those people. Now, they're looking for a job. So that means everybody in this room Úgyhogy munkát keresnek. Na mindenki ebben a teremben should listen to what the Lord said. kell odafigyelni, hogy mit mond az Úr. Love thy neighbor as yourself. Szeresd a te felabarátodat, mint magadat. So help them. Tehát segítsetek nekik. This man told me that he wants to go to the Netherlands to live. Azt mondta nekem ez a férfi, hogy Hollandiába akar menni élni. But his wife has some doubt. De a feleségének kételjei vannak. So he wants to know, is Amsterdam better than Den Haag? Tudni akarja, hogy Amsterdam jobb, mint Hága. Well, I live in the country. Én a vidéken lakok. But I told him I'll help him. De mondtam, hogy segíteni fogok. It's my duty. Ez az én kötelességem. What is your duty today for your fellow man? Mi a te feladatod, a kötelességed ma a